Ez. Na, várjatok. Action! Na, hát, ugye, most látjátok, rajta van egy ilyen szarság, nem tudom, hogy ide. De jó, hát csak egy poén volt. Ez meg. Fú, na, itt vagyok. Hát... Ja. Akkor miről is lenne itt szó? Mindjárt csinálom a kamerát. Ez még nem jó. De jó ez. Mert a nyalka! Na, piros hang. Na. Na, várjatok. Ez ki fogja sípolni. Úristen! Jó, mindjárt jó lesz csak. Ülése. Akkor várjál. Mindjárt jó lesz, összeállítom. Oké. Mindjárt jó volt. Nem jó. Piros hangot akarok. Ez így jó. De nem fehér a fejem. Fehér a fejed. Nem, mert fehér. Hát nem fehér, csak itt. Várhatóak Minecraft videók is. Az biztos. De akkor vált kicsit. Akkor Citromail.hu. nem mondja, hogy mit csináltunk rajta. Mit? Mondját picsáját. Tököm tudja mit. Ó, viccelek is a Stanford lesz. Hagyja mondtok. Saxton Hill. Okay. Akkor, hát akkor... Egy üzenet. Igen. De nem mondd el, hogy mi lesz, mert akkor tudják a zene nevét. Mondjuk úgyis kommentálom a leírásban. De videó linket. Menjél meg a Mikor Vigyél fiúnokja, nem tiszta rátegol rajta. Nikolás! Köszönöm szépen, itt vagyok, el vagyok, meg vagyok, jó vagyok. Két szombathelyi csajja megismerkedtem, oké, jó van, megismerem őket. Hosszú romános haja volt, mint nekem, meg egy balsajta, de tudja, ki volt. Nem halt meg. Na, mindegy. Nem halt meg. Nem halt meg. Ja, Győzi, te hallod. Jó, vagyok. Jó, oké, akkor nem karakizok. Mit akartam? Mindjárt jövök. Nem kéne most tenni, haza kéne menni. Ha vigyen ez a két ló, azt te kéne molyó. Majd te kényszeróval megyünk haza, berúgott a szókölt, neked valika, a jó kedvünket szálljogatal. Számít, majd te kényszeróval megyünk haza, berúgott a szókölt, neked valika, a jó kedvünket. Visszatértem! Na, ez most jön vittes. Neked egy találtam. Mit is akartunk mondani? Nem tudom. Akkor végighatnak, az lehet, de nem tudom. Jó, akkor mondjuk. Na, műsorok, csatord. Ez nem gondolok. Hogy szólnyám, hova be?
Hogy? Lelógod a partra, Bazd meg! kéne csak vonni, Legyen nincsen hadra! mit kéne most tenni, mit kéne most tenni? Na, itt vagyunk. Na jó, egyébként hát na, iratkozzatok fel és lájkoljatok. Jó. Na, ez minden szlogán, mindenkinek a szlogánja, vagyis értitek. Jó. Most légy nem tudom akarni! Na jó, itt vagyunk újra. Sőt, nem is volt vágás, hülye! Na, vagyis várhatóak Minecraft videók, az biztos, és persze PS2, még nem biztos, de batok, Sims az biztos, hogy már elkezdtem, hát akkor folytatni kell. Te ide! Hát itt okos, törjed a fejed. Jó, mindegy, ennyi lenne ez a videó. Ha tetszett a videó, iratkozz fel, ezt poénból csináltuk, sziasztok!